Az Indieland nevű jótékonysági streamek egy nagyon szívszorítóan személyes történetből fakadnak. Az eseményt elindító Gerard Khalil, akit a YouTube-on The Completionist néven ismerhetnek, édesanyja emlékére kezdte el a jótékonykodást. Édesanyja frontotemporális demenciával küzdött, 2013-ban veszítették őt el. 2018-ban kezdett el a betegség kutatására adományokat gyűjteni egy olyan rendezvénnyel, amelynek során érkező indie játékokat mutat be és a fejlesztőikkel beszélget. Az elmúlt évek során összesen $600,000 gyűjtöttek ennek a különösen kegyetlen, az embert a személyiségétől megfosztó betegség gyógymódjainak kutatására. És aztán tavaly év végén publikusan elérhető adónyilatkozatokból kiderítették, hogy egy fillért sem küldtek olyan szervezeteknek, amik a kutatással foglalkoznak. A streamer balhékkal foglalkozó sorozat mai részében az Unibet támogatásával ráadásul nem ez lesz az egyetlen olyan eset, ahol valaki nem teljesen úgy kezelte a jótékonyságra gyűjtött pénzt, ahogy azt az adakozók eredetileg felkínálták. A Completionisten kívül olyanok is érintettek hasonló balhékban, mint Asmongold, XQC és még sokan mások. Sziasztok, én Dani vagyok, nézzünk a mélyére ezeknek a sztoriknak. Kezdjük a The Completionist csatornájával és az ő jótékonysági indie eseményével. Gerard Khalil 2012-ben kezdte el a The Completionist csatornát, aminek a lényege a címből is kiindulva, hogy egy olyan szemmel közelítette meg a videójátékokat, hogy mindent 100%-ra ki kellett játszania, minden elérhető dolgot megtalálnia. Nem csak egy casual játékos szemével írt kritikákat a játékokról, hanem igyekezett felkutatni mindent, amit a fejlesztők bepakoltak a játékba, és mindig beszámolt arról is, mennyi idejébe telt. De persze nem csak a játékokat maxolta ki. Az elmúlt évekből az egyik legnézettebb videója, és amúgy nekem is az egyik kedvencem a tavalyi évből, amikor a Nintendo eShop bezárásakor összefogott több emberrel, hogy mielőtt rengeteg minden Nintendo játék örökre eltűnik, egy konzervátor szemmel megvásároljanak mindent, ami elérhető az eShopon. $25,000 Nintendo eShop kártyát kellett összevásárolniuk különböző boltokban, egyesével feltölteniük, és megvásárolni mindent, hogy ezek a játékok ne tűnjenek el örökre az online adatbázisból, hanem fennmaradjanak az utókornak. 2018-ban találta ki az Indieland eseményét, ami egy többnapos jótékonysági stream és persze videósorozat volt, ahol meghívott különböző indie játékfejlesztőket, youtubereket, de még olyan effektív, igazi hírességeket is, mint Jamie Lee Curtis, és közösen bemutatták a közelgő indie videójátékokat, játszottak velük, beszéltek róluk, közben a nézők pedig adakozhattak, amivel persze mindenféle vicces extrákat válthattak ki. Például volt év, amikor végig bohóc festésben kellett Gerardnak játszania. Az összes befolyt pénz az Open Hand Foundationhöz ment, ami egy Gerard szívéhez különösen közel álló jótékony szervezet volt, ezt ugyanis a családjuk, főleg apjuk alapította évekkel korábban, édesanyjuk halála után. Gerard anyja frontotemporális demenciával küzdött. Ha nem ismernétek a demencia részleteit, ez az agyműködés visszaépülésével járó betegség, ami az Alzheimerhez hasonlóan elveszi az ember emlékeit, személyiségét, de ezen felül a mindenféle motorikus funkciók visszaépülésével is jár, bénulásokkal, Parkinsonhoz hasonló tünetekkel. Ráadásul a többi típusú demenciához képest az FTD fiatalabban is előjön, szóval még korábban viheti el a szeretteinket. Tényleg egy borzasztó betegségről van szó, úgyhogy anyjuk diagnózisa után Gerard családja eldöntötte, hogy a rendelkezésükre álló lehetőségekkel támogatni fogják azokat a kutatókat, akik valamilyen megelőzési vagy gyógyítási módot találhatnak erre a betegségre, hogy másoknak ne kelljen átélniük azt, amit nekik. Az Open Hand Foundation először egy jótékonysági golfversennyel indult, ezt még Gerard apja szervezte évről évre. A nagy összegű jegyekkel részt lehetett venni a Convenience Cupon, ami alapvetően nem annyira verseny volt, hanem sokkal inkább egy ilyen networking esemény Gerard apjának, Charles üzletfeleinek számára, és mindeközben pár ezer dollárt összegyűjtöttek jótékony célokra. Éveken át ez volt az egyetlen bevételi forrása a jótékony szervezetnek, ez volt a konkrét cél, amire egyáltalán létrejött. Ehhez csatlakozott 2018-ban Gerard is, aki kitalálta, hogy újdonsült YouTube hírnevével ő is belevág valamilyen jótékony eseménybe, és ő is gyűjt pénzt ugyanennek a szervezetnek. Ezt a történetet nyilván számtalanszor elmesélte a streamek közben is, és tényleg egy tök szép, megható történet. Egy család, akinek több tagja is sikeres vállalkozásokba kezdett, és arra használják a sikerüket, hogy elhunyt édesanyjuk, feleségük emlékére az őt elvívő betegségre keressenek megoldást. Ez a történet pontosan ennyire szépen és érintetlenül létezett 2023. novemberéig. Ekkor ugyanis Carl Jobs, szintén egy youtuber, hozzáférést szerzett az Open Hand Foundation adónyilatkozatához. Ez, tegyük hozzá, teljesen publikusan elérhető, bárki megnézheti. Itt pedig, hogyha végigkövetjük évről évre, szépen látható, hogy érkeztek először csak a golfverseny bevételei, aztán pedig ez kiegészül a jóval nagyobb összegű Indielanddel. Ha viszont megpróbáljuk megkeresni, hova ment a pénz innen az alapítványból, akkor jól látszik, hogy sehova.
Bizony, az ekkor már 10 éve létező jótékonysági non-profit számláján 10 éve gyűlő adományok ültek, azok nem lettek elutalva sehova. Önmagában ez a tény már egy kicsit aggasztó. Megvan még ez a pénz? Lehetséges, hogy elköltötték, és ez már csak adóbevallásokon létezik? Vagy ott van, és akkor el lehet érni, hogy elutalják? Innentől viszont sajnos még további botrányos dolgok derültek ki, mert hogy nyilván jöttek a védekezések. Amikor az első videó elkészítése előtt Carl Jobs felkereste a szervezetet, hogy miért nem utalták még el a pénzt, az első válasz Girard testvérétől, az alapítvány egyik vezetőjétől érkezett. Még nem találták meg a megfelelő kutatóintézetet, akivel együtt dolgozzanak. Nos, ha csak az Indieland rendezvényt nézzük, az évek során Girard egyfolytában sorolta, melyik szervezeteknek megy a pénz. Felsorolt egyetemi kutatóintézeteket, privát laborokat, az Alzheimer szövetséget, konkrétan még olyat is mondott az egyik évben, hogy ők a San Franciscoi Egyetem legnagyobb adakozói. Hogy? Senki sem adott nekik pénzt, és valahogy ABC sorrendben rendezte a szervezeteket? Vagy mégis mire alapozza ezt a kijelentést? Az évek során minden alkalommal, amikor szóba jött a jótékony szervezetük, mindig azzal buzdított adakozásra, hogy felsorolta, milyen szervezetekhez megy a pénz. Sőt, még olyat is hazudott, hogy közvetlenül az Open Hand Foundation nyújt szolgálatot olyan családoknak, ahol valakit ezzel a fajta demenciával diagnosztizálnak. Segítenek nekik orvost találni, beszélnek arról, mi a teendő ilyenkor. Nyilvánvalóan nyoma sincs annak, hogy bármilyen szervezetnek bármilyen pénzt küldtek volna, ilyen szolgáltatásról meg végképp nincs. Ráadásul a következő probléma. Valahogy, mintha a golfverseny bevételei teljesen hiányoznának az adóbevallásból. Tudjuk, milyen összegek gyűltek az Indielanden, és még azon felül is tudunk nagyobb adományokról, Jamie Lee Curtis $25,000 adománya például. Ha ezeket összeadogatjuk, látszik az adóbevallásokon, hogy csak ez növeli a bent lévő összeget. Pedig emellett minden évben hirdették és megrendezték a golfversenyt is az Indieland mellett. Hol van ez az összeg? Girard a videó után több hónapot várt, hogy reagáljon, ám reakciójában még tovább ásta maga alatt a gödröt. Annak ellenére, hogy a korábbi védekezés az volt, nem találták meg a megfelelő szervezetet, akinek utaljanak, most hirtelen már az volt a védekezés, hogy nem gyűlt össze elég pénz, hogy megfelelő hatása legyen, meg persze, hogy korlátolt adományt akartak adni, ilyenkor úgy adnak pénzt egy non-profit számára, hogy az csak egy konkrét célra lehessen elkölteni. Nos, egyfelől a korlátolt adományokon nincs semmiféle összeghatár, $1 is adhatsz bárkinek korlátolt célra, de a másik meg az, hogy azzal indítja a válasz videóját, hogy oké, elutaltunk $600,000 egy szervezetnek. De hát $650,000 ült a számlán 2022 óta. Akkor mire vártak eddig, hogyha most 600,000 hirtelen már elég? És amúgy igen, tök jó, hogy végre elutalták ezt a pénzt itt 10 év után, de mi lett volna, ha Carl Jobsék nem csinálnak az egészről videót? Aztán a golfverseny. Erre csak annyit reagált, a golfverseny költségei évről évre nőnek, ahogy a golfverseny egyre nagyobb lesz. Szóval igen, ha jótékonysági rendezvényt csinálsz, annak vannak költségei is, akiktől nem várhatod el, hogy ők is jótékonyságból ingyen munkát végezzenek. Egy jótékonysági vacsorán például, ahol mondjuk 100,000 forintot fizetsz egy vacsoráért, nyilvánvalóan annak egy része megy a szakácsnak, a pincéreknek, meg a boltnak, ahonnan az alapanyag jött. Meg persze a helyszínbérlet, a villanyszámla, a zenészek, stb. Nyilván ez így működik. Sok jótékonysági esemény konkrétan le is szokta írni, hogy az, amit fizetsz, abból mennyibe kerül tényleg a vacsora és mennyi megy adományként. De itt úgy tűnik, mintha a golfverseny akkor már 100%-ban csak golfversenyt finanszírozna. Sőt, az adóbevallás alapján az alapítvány még fizetett golfverseny lebonyolítása címen pár ezer dollárt. Tehát a jótékonysági golfverseny konkrétan már veszteséges az alapítvány számára. Akkor ez nem jótékonysági golfverseny, hanem simán egy networking esemény, és jótékonyságinak eladni az szimplán jótékonysági csalás. Ha azt hazudod, hogy a pénz jótékony célokra megy, de nem arra megy, az hazugság és csalás, és nem csak szimplán rossz fejség, hanem konkrétan komoly jogi következményei vannak. De nyilván, a golfversenyben nem lehet annyira belelátni, és Girard is teljesen jogosan védekezik azzal, hogy fogalma sincs, hogy mennek ott a dolgok, mert ez nem az ő eseménye. De ne aggódjatok, az Indielanden is volt hasonló. Itt ugyanis Girard minden alkalommal felsorolja, hogyan lehet adakozni. Nyilván van egy központi adományozó felület, ahol a bankkártyáddal fizethetsz, de ezen felül is azt mondja, minden sub, minden cheer szintén hozzáadódik az adományhoz. Ez egy tök szép gesztus, és tagadhatatlanul megkönnyíti az emberek számára az adakozás, hiszen sokaknak már lehet, hogy el van mentve a kártyája Twitchen, gyorsan tudnak adakozni. Az akadályok elhárítása mindig jó ötlet az ilyen adományoknál. Csak hogy. Az egy dolog, hogy a szubokból és csírekből amúgy egy jelentős százalékot félrerak a Twitch. Szóval elég hülyeség ilyen módon adakozni, hogyha neked fontos a cél, mert kb. Minden dollárból a fele Jeff Bezos zsebében lapul, de mindegy. Ezen felül is a pénz ilyenkor Girardhoz megy, és neki közvetlenül kell azt beutalnia az alapítványba. Amit nem tett meg.
Ennek nincs nyoma, hogy ment volna ide pénz. És Girard ugyanabban a videóban, aminek a végén magából kikelve jogi következményekkel fenyegetőzött, hogy már pedig ő nem követett el csalást, bevallja, hogy igenis elkövetett csalást. Income from Twitch subscriptions and bits, along with merchandise, have offset some of the production costs. So to say the money is missing is simply wrong. Tehát a Twitch bevétel egy része, a számok alapján valószínűleg az egész, elment a rendezvény költségeire. Nos, ahogy mondtam, minden jótékonysági eseménynek vannak költségei, és teljesen megszokott, hogy ezeket a költségeket is állja az adományod. Épp erre van kitalálva a jótékony szervezetek adóbevallása, ahol ezeket feltüntethetik, és ez nyomozható, visszakövethető. Nyilván, ha egy sztár vendéged van egy eseményen, nem biztos, hogy ő eljön a saját pénzén repülővel, oké, kifizeted a jegyét. Nyilván, ha bérelni kell kamerákat egy produkcióhoz, hogy megvalósuljon, kifizeted a bérleti költséget. Lehet egy jó fejpont, ha a jótékonysági streamet teljes egészében a saját költségén szervezi meg az illető, hogy a bevételt ne terhelje semmi, de nem teljesen elvárható, főleg ha elhanyagolható a százalék. De megint csak, ennek az összegnek a tisztázására van az adóbevallás. Girard ehhez képest megkapta a Twitch bevételt. Levonta ebből saját magának, titokban, ismeretlenül, hogy mennyi a költsége a streamnek, és a maradékot ő elküldte jótékony célra. Úgy, hogy előtte azt ígérte, ezek az adományok közvetlenül a szervezethez mennek. Ez konkrétan definíció szerint a jótékonysági csalás példája. Az adományként rád bízott pénzt nem arra költöd, amire ígérted. És most, amiket ebből a történetből elmeséltem, még mindig csak a legdurvább és legkiemelkedőbb esetek. Car Jobs és Some Ordinary Gamers, vagyis Muta még több nagyon furcsa hazugságon kapták rajta Girardot, aki azóta látszólag próbál úgy tenni, mintha mi sem történt volna. Épp a napokban posztolta a Prince of Persia The Lost Crown kritikáját, de persze a kommentelők ugyanúgy megdöbbenten állnak, hogy nem reagál ezekre az igen súlyos vádakra. Valószínűleg itt már komoly nyomozás fut a háttérben, hiszen az egész alapítvány elég megkérdőjelezhető módon működött, nem csak Girard, de az egész családja is súlyos hibákat vétett, és ezen a ponton legfeljebb remélni lehetett, hogy ezek hibák voltak, nem pedig szándékos visszaélés az elhunyt családtagjuk emlékével. Na de, nyilvánvalóan ez az egész sztori elég lehangoló képet fest a jótékonysági eseményekkel kapcsolatban. Ekkora csalásokat lehet csinálni egy jótékonysági livestreammel, hogy neked kb. Rá kell bíznod egy idegenre a pénzt és reménykedni, hogy tényleg jó helyre küldi? Nos, nem igazán. Van még két opció. Az egyik nyilván az, hogy a nézőket közvetlenül elirányítod egy szervezetet, hogy nekik küldjék a pénzt, akik mondjuk igazolhatóan tényleg rendes munkát végeznek. Ez viszont nem minden szervezet esetén működik jól, és a legtöbb nagy streamer egy másik opciót szokott választani. Valamilyen adomány elosztó szervezettel dolgoznak együtt, mint például a Tiltify vagy a Softgiving. Ezek a szervezetek közvetlenül kapcsolatban állnak az adományokat felhasználó alapítványokkal és a streaming platformokkal is, így a streamerek számára egy átlátható felületet tudnak nyújtani az adományok gyűjtésére, miközben maga az adományok elutalása a néző számára is egyszerű. Ezért cserébe nyilván minden ilyen szolgáltató elvesz némi adminisztrációs díjat, hogy ezt önmagában megvalósítsák, ám ezek iparági standardként néhány százalékát teszik ki az adományoknak. Olyan nagy streamerek is ezeket használják, Asmongold, XQC, Ludwig, a nagy csapatok, mint az OTK. Az elmúlt évek során például a Softgiving összesen $6,2 millió gyűjtött össze ilyen Twitch streamerekkel partnerségben. Ezekből pedig az adminisztrációs költségek csupán $2,6 millió tettek ki. Az adományok közel 42%-a nem a jótékony szervezeteknek ment. Azt hittétek vége a balhés felsorolásnak? Nem, most jön a második rész. Szintén 2023 végén decemberben Jacob Wolf, a korábbi gaming és e-sport újságíró, a blogján mutatta be egy hosszú nyomozás eredményeit. Ebben végigkövette a Softgiving történetét, és publikusan elérhető adatokból, valamint kiszivárgott dokumentumok és interjúk alapján egy nagyon aggasztó képet rajzolt a Twitch egyik legnagyobb adománygyűjtő szervezetéről. A Softgiving 2017-ben jött létre, és bár a kezdetektől fogva főleg adománygyűjtéssel foglalkozott, soha nem volt non-profit szervezet, sem jótékony szervezet. A Softgiving egy marketingügynökség volt, amelynek ügyfelei főleg jótékony szervezetek voltak, például az egyik legnagyobb partnerük a Gamers for Love, ami videójáték terápiával segít gyógyíthatatlan betegségtől szenvedő gyerekeken. Tök pozitív jótékony szervezet, sok köze van a videójátékokhoz, nyilván népszerű volt a Twitchen. Úgyhogy a Softgiving keményen ráfeküdt arra, hogy mindenféle videójátékos influencerek segítségével gyűjtsön pénzt a szervezetnek. A szervezet önmagának a legjobb évben is csak olyan $50,000 gyűjtött. Amikor elkezdték megbízni a Softgivinget, a marketing cég a streamerek segítségével $1 millió növelte a bevételeiket.
Ez egy tök jó hír egy jótékony szervezet számára. Csak hogy, ahogy azt Jacob Wolf kiderítette, a szerződések, amik alapján ezek az események és jótékonysági streamek történtek, már eleve olyan kitételeket tartalmaztak, ami nem csak hogy szokatlan egy ilyen jótékonysági eseménynél, de sok jótékonysági ellenőrző hatóság szerint egyenesen tiltott is. Olyan kitételek, hogy például már a szerződésben rögzítve van, hogy a jótékonysági díj felét a Softgiving kapja meg a működési költségeire. Holott a működési költség állandó kéne, hogy legyen, nem pedig jutalék alapú az adományok alapján. Olyan is volt, ahol a non-profit szervezeteknek előre kellett fizetni egy jótékonysági esemény megszervezéséért. Ha végül az esemény a kívánt összeget nem érte el, akkor szimplán hoppon maradtak, és a non-profit volt veszteséges az össze nem gyűlt adományok miatt, nem pedig a szervező ügynökség. A Softgiving legtöbbször a sztár vendégek és streamerek fizetségét is a jótékony szervezetekkel akartak kifizettetni az adományokból. Ha nem volt elég, akkor kifizették ők azzal, hogy más adományokba belenyúltak. És szó se róla. Abszolút megértem azt a tényt, hogy egy adománygyűjtő szervezetnek is vannak dolgozói. Attól még, hogy non-profit a cég, ezek az emberek ezt a munkát főállásként csinálják, professzionális eseményeket szerveznek, aminek az a cél, hogy jótékony emberek pénztárcáját megnyissák valami pozitív ügy felé. Nem kívánom nekik, hogy ébérért kelljen dolgozniuk, és igenis teljesen jogosnak tartom, hogy egy adománygyűjtő esemény szervezői és üzemeltetői emberséges fizetést kapjanak érte, főleg, hogyha ez az adományoknak néhány százaléka. Bármikor, amikor jótékony célra adok egy szervezetnek pénzt, nyilvánvaló, hogy annak nagy része amúgy is a non-profitban dolgozó emberek fizetésére megy, az orvosokére, akik az ellenszert kutatják, az emberekére, akik kimennek a katasztrófa sújtotta helyekre kutatni. Ez oké, világos. Itt viszont nem erről volt szó. Itt eleve arról van szó, hogy egy adománygyűjtő marketing ügynökség vezetője meggazdagodott abból, hogy adományokat gyűjtött. Milliókat tettek zsebre néhány év alatt, jóval többet, mint ahány alkalmazottnak kellett emberséges fizetést fizetni. És ha figyelmesen hallgattátok a furcsa szerződés feltételeket, még egy dolog feltűnhetett. A streamerek fizetése. A legtöbb streamer, akik a Softgiving jótékonysági streamein részt vettek, egyáltalán nem jótékonysági streamen vettek részt, hanem gyakorlatilag egy szponzorált streamen, amit egy non-profit cég szponzorált. A befolyt adományok nem jelentéktelen része, a kiszivárgott szerződések alapján akár 10%-a egyenesen a streamerekhez ment. Amivel kapcsolatban különösen kínos, hogy egy olyan streamer, mint Azmongold heteken keresztül videóról videóra szidalmazta Girardot a The Completionist jótékonysági balhéjával kapcsolatban, és aztán hirtelen róla is kiderül, hogy amúgy egész jól keresett a jótékonysági streamjeivel. És ismétlem, az teljesen oké, hogyha valaki full munkaidőben adománygyűjtéssel foglalkozik, az azért fizetést kap. Na de, egy kvázi sztár vendég is prémium gázsit kér el, hogy jótékony műsorban szerepeljen? Még ha utaznia kell, vagy valami ilyesmi, oké, ne verje magát extra költségbe, hogy jótékonykodjon, de az, hogy otthonról vagy a saját cégük központjából streamel egyet jótékony célokra, azért komolyan van képük 1000, 10 000, 100 000 dollárokat elkérni? És amikor Azmongold kritizál valakit azért, mert nem kezelte tisztán a jótékony törekvéseit, nem égeti a lelkiismeretét, hogy ő pedig szimplán zsebre tett pénzt abból, amiről a nézői úgy tudták, hogy mind jótékony célra megy? Some huge allegations were made about against you and OTK streamers? Well, who gives a shit? Somebody makes an allegation against me and now somehow I have to respond to it? No. I don't have to say anything. Oh, a big allegation. Oh no. Oh wow. Who gives a fuck? What am I gonna sit here like and try to, I'm gonna try to defend myself and explain it to people? No, there's no reason to. Nos, azóta a Softgiving elkerülendő a PR balhét, ami ezzel az egésszel jár, megváltoztatta a nevét Brandfluence-re, és azóta azt is bejelentették, a továbbiakban nem foglalkoznak jótékony adománygyűjtések szervezésével, mert hát rossz a cég megítélése, úgyhogy inkább kirúgnak mindenkit, aki ilyesmivel foglalkozott, és mostantól egy szimpla marketing ügynökség lesznek. De sajnos hiába. Mind a The Completionist, mind pedig a Twitch jótékonysági streamek esetében rengetegen voltak, akik felajánlották a saját megkeresett pénzüket, abban a hitben, hogy ezzel valami jó ügyet támogatnak. Ehelyett pedig nagyobb részt gazdag embereknek segítettek még gazdagabbak lenni. Hogy ennek jogi következménye lesz-e és mi lesz, azt jelen esetben nem tudjuk, de remélhetőleg valamilyen úton, módon a hiányzó pénz végül eljut majd a megfelelő helyre. Ti adakoztatok már ilyen videós vagy streamer jótékonysági eseményeken? Jó helyre került a pénz?
Írjátok meg kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerverünkön. Személy szerint úgy nagyon tanulságos volt ennek a videónak utána nézni, mert én is már többször próbáltam belekezdeni jótékonysági streamekbe. Ezeknek amúgy mindig valami technikai akadályai voltak, de ezek az esetek még jobban megerősítették bennem azt az elképzelést, hogyha valaha ilyennel foglalkozom, akkor inkább közvetlenül valamilyen szervezettel dolgozok együtt, és titeket is arra buzdítalak, hogy közvetlenül szervezeteknek utaljatok, hogyha jótékonykodni akartok. Addig is, hogyha a csatornát szeretnétek támogatni, ezt mindig elsősorban a megtekintésetekkel tudjátok tenni, de mindig segít, ha lájkoltok, feliratkoztok, követtek engem mindenféle helyeken, ez nem is kerül semmibe a részletekről, és így biztos, hogy találkozunk majd legközelebb is. A csatorna támogatója az Olibet.